Sok szeretettel köszöntöm Önöket. Pázmándi Kinga vagyok, a Menedzsment és Üzleti Jog tanszék oktatója, egyetemi docense, jelenleg ennek a tanszéknek a tanszékvezetője. Miután nálunk minden ilyen különleges és érdekes, én például jogász vagyok, és mint tetszenek látni, mégis vezetek egy ilyen menedzsment tanszéket. Úgyhogy ez sok kérdést megnyit a karrierutak irányába is, úgyhogy lehet nyugodtan, szabadon dönteni és választani. Én azt a felkérést kaptam dékán úrtól, hogy egy kicsit egy olyan témáról beszélgessünk Önökkel, ami valahogy mindennek a meccéspontjában áll, és mi ezzel azért sokat foglalkozunk itt. Hát a reklám, kérem szépen, az ilyen. Ugye a reklámhoz, ahogyan a focihoz is mindenki ért, vagy legalábbis azt hiszi, hogy ért hozzá. Majd mindjárt ki fog derülni, hogy ahhoz értünk-e, hogyha a reklámról gondolkozunk, akkor különböző szakmai szempontok szerint hogyan lehet vagy hogyan kell gondolkozni. Az első meglepetés mindjárt az, hogy nem az az előadásomnak a címe, amiről beszéltünk. Nem véletlenül választottam ezt az indító szlogent, hogy ez itt a reklámhelye, ez ismerős Önöknek, ugye? Ki az, akinek ismerős ez a szlogen, hogy ez itt a reklámhelye? Nem tudom, tudják-e, hogy valójában ez pont abból a szabályozási összefüggésből indul, hogy például ahogyan a médiajog szabályozza a reklámokat, annak az egyik ilyen logikai elképzelése még a lineáris média szolgáltatások idején, amikor az egyik műsor jött a másik után, lehetett eltekerni, meg ilyenek, akkor meghatározták, hogy hova lehet tenni reklámot. Meg leginkább, hogy hova nem lehet tenni reklámot. Meghatározták azt is, hogy mennyi idős lehet ez a reklám, mennyi időtartamú lehet, és a többi, és a többi. Ez a hagyományos médiajogi szabályozás, tehát az, hogy ez itt a reklám helye, ez végeredményben ebből a dologból jön. De nagyon sok mindenki és nagyon sok mindenre használja, amiről ma egy picikét, szintén a nem létező 15 percben egy picit beszélgetnünk kellene, az, hogy hogyan viszonyul ehhez a jog, és hogyan tud egyáltalán ehhez a jog viszonyulni. Előkérdés. Szeretjük-e a reklámokat? Ugye erre két adekvát válasz szokott lenni, vagy igen, vagy nem. Hadd kérdezzem meg. Ki az, aki önök közül szereti a reklámokat? Isten hozta, hála az Istennek. Legalább egy ilyen emberem van, ugye? Ki az, aki nem szereti a reklámokat? Ugye? Na innen lesz nekem szép nyerni, ha minden igaz. Azt kell, hogy mondjam, hogy különben én is nagyjából itt kezdtem. Én valójában a fogyasztóvédelemmel, reklámjoggal, marketingjoggal foglalkozó jogász vagyok többek között, és én is így kezdtem, reklámkerülőként, reklám nem szeretőként. Nem szeretem, a presszálnak engem, meg tukmálnak engem, meg majd én eldöntöm, okos vagyok, felkészült vagyok, tudatos vagyok, minden is vagyok, ahogyan az emberek nagy része gondolja magáról. Ezért aztán sokszor kérdezgetik az embereket, hogy szeretik-e a reklámot, vagy nem. A reklámozónak ez tétkérdés, és erre rendszerint kétféle válasz születik. Tehát tipikus válasz, nem szeretem. Kérdezik, hogy miért nem szereti valaki a reklámokat. Erre azt szokták mondani egyrészt, hogy zavaró. Ez folyik a csapból is. Állandóan zaklatnak engem. Én nem tudok a WC-re sem menni anélkül, hogy ne kapjak reklámtartalmat, ne kapjak üzenetet, ne presszáljon valaki arra, hogy vegyek valamit, vagy ne azt vegyem, hanem a másikat. A másik az, hogy unalmas is ez. Tehát, hogy ahhoz képest, amilyen tartalmakat az ember ma már fogyaszthat, és azért most a tartalomszolgáltatás mekkájában élünk már, tehát olyan tartalmakat fogyaszthatunk egyrészt, amilyet akarunk, másrészt a platformjogban és a közösségi média és a tech cégek tartalomszolgáltatási uralma alatt, tulajdonképpen mi magunk is gyártjuk a tartalmakat. Tehát egyáltalán biztos, hogy a másét kell nekem nézni, szívesen nézegettem azt, amit én magam csináltam. Tehát unalmas, a reklám nem tud fölnőni azokhoz a tartalmakhoz, amiket ma már láthatok. A másik az, hogy az szokott lenni, hogy a reklám hazudik. Ugye ennek egy kicsit ilyen általánosan megfogalmazás, ami közelebb fog vinni minket a jogi gondolkodáshoz, az, hogy nem csak hazudik, azaz nem mond igazat, vagy direkt hazudik, és meg akar engem téveszteni, hanem manipulál, valahogy manipulál. Van olyan, hogy nem hazudik, de azért úgy, hogy mondjam, szóval lehetne is, de nem az van. Azt mondta annak idején Tóth Tihamér professzor úr, aki sokáig a versenyhivatalban dolgozott, és ezen a területen egyébként egy nagyon jegyzett magyar kutató is, hogy az nagyon jellemző, hogy a reklámokban használt kifejezés, hogy akár
10%-kal, és az azt jelenti, hogy akár lehetne 10%-os is a kedvezmény, de biztos, hogy nem az. Tehát ugye ez is egy ilyen dolog, hogy fogalmazok, hogy ez most ez igaz vagy nem igaz, az még nem mond el arról sokat, hogy engem manipulálnak-e vagy nem. És az a harmadik ilyen ellenérv, hogy az ártalmas is. Globálisan is, meg speciálisan is. Én nekem se kéne megenni már még egy parizeres zsömlét, de no pláne nem jó ez a földgolyónak is, mert akkor a lábnyomat hagyunk, amekkor a lábunk nincs is. De kérem szépen, azért lehet azt is válaszolni, hogy én szeretem a reklámokat. Miért? Erre meg azt szokták válaszolni, akiket kérdezünk, és igennel felelnek, és köszönöm szépen, hogy itt volt azért valaki, aki ezt így válaszolta meg. Feltehetően ő is azt gondolja részben, hogy a reklám azért jó, mert informál. Óriási információs cunami van. Úgy nevezi ezt a szakma, hogy információs overload van. Nem csak reklámzaj van, reklám overload van, hanem általános információs overload van. A kereskedelmi beszédben is az van. Mindenki mondja a magáét, azt se tudom már, hogy merre forduljak. Szeretnék venni a motoromra egy pótgumit, és akkor kezdhetem azt, hogy most... Tehát ha nem lenne ez az információ, nem lenne a reklám, nem tudnék tájékozódni. Ugye ez már nem úgy van, mint régen, hogy tudtuk, hogy a faluba, én nem, azért még az ókorban nem éltem, szóval később születtem egy kicsikét, de mondjuk az ókorban, meg a középkorban mindenki tudta, hogy a faluba ki a kovács. Patkóig kellett menni, akkor nem az volt, hogy atya úristen, patkó van-e a Tesco-ba, nem, hanem tudtam, hogy hova megyek. Ma már ez nem így van. Az se így van, hogy cipőt a cipőboltból, és a többi, és a többi. Szóval megváltozott egy kicsit a világ. Tehát ez informál. Ha informál, akkor segít is engem a döntésben. Nem csak manipulál, hanem segít nekem. A mai tudatos Z-generáció már nem Bushman, mint mi az interneten, hanem keres. Pontos információkat keres. Ehhez hozzászoktak a reklámozók is. Olyan pontos információkhoz jutok néha, anélkül, hogy bemegyek a boltba, ahogy amilyen információkhoz nem jutottam korábban, amikor mindig bementem a boltba. Ugye? Tehát ez egy másik világ. Segít nekem a döntésben, és kényelmesen. A Covid megmutatta nekünk, hogy az online kereskedelemre nagy az igény, ugye? Hát ez így is marad. És hát van, aki azt mondta, hogy a reklám jó tartalom, vicces, meg szórakoztató. Kérdezem újra. Ki szerint vicces, szórakoztató, nem annyira unalmas a reklám azért? Növekszik a szám, eredményes vagyok, ugye? És ki az, aki soha semmilyen körülmények között rajta múlna nem nézne reklámot? Egyáltalán. És ki az, aki nem is nézett soha reklámot? Úgy direkt jó szántából. Őszinte emberek ülnek itt, ezt szeretem. Na hát azért mutatok egy-két dolgot, ha már itt tartunk. YouTube reklám. Ráadásul nem is a kulturált rövid televíziós reklám, mert azért a televíziós reklámok nem fárasztanak minket 1 perc 19 másodpercig. Ugye ott a betörési idő az elég kevés ahhoz, hogy nem lehet 1 percig reklámozni semmilyen betétet, meg ételt, meg drága is a televíziós műsoridő, tehát nem ilyen rövidebbek a reklámok. 1 perc, 19 perc. Semmi nem történik rajta, csak az, hogy Ed Sheeran bemegy egy elegáns boltba, ott kikéri a ketchupját, mindenki megrökönyödik, és már pedig ő mégis Heinz ketchuppal eszi ezt a rendkívül fine dining, ekkora tányéron, ekkora kaját, és akkor ott mindenki meglepődik, és ez nagyon jó a Heinznek. Olyannyira jó, kérem szépen, 8,5 millió megtekintés van rajta önként. Nem az van, hogy ülök a tévében, és egyszer csak jön Ed Sheeran a Heinz ketchupjával, és nem tudok arrébb tekerni, mert nem volt annyi eszem, hogy nyomtam rá egy felvételt, és nem később nézem a tévét, hanem oda megyek a YouTube-ra, rákeresek erre, megnézem, és végignézem. 8,5 millió ember nézi ezt meg önként. Mutatok mást. Nem tudom, tetszenek emlékezni, ugye Mr. Bean a Snickers-el, meg ezekkel a ninjákkal, nem egy erős storyboard, de hát Mr. Bean magáért beszél, ismerős ember, stb. 18 millió megtekintés önként. És most egy csatornát mértem le, tehát nem adtam össze, hogy aki még megosztotta, annak még hány százezer megtekintése volt, tehát ez nem kevesebb ennél, ez csak több lehet. Fandom, ugye? Volvo Truck. Ki az, aki teherautó reklámokat néz? Ugye nyilván vagy aki gyárt, mert a verseny, igen, még meg ott is van. Diverzifikált is a közönség, még jobban szeretem. Tehát van, aki az néz teherautó reklámot, aki az gyárt,
és nézi a konkurenst, aki venni akar, mert vezet, ugye? Leszámítva, amikor Van Damme virtuálisan angol spárgázik 2 Volvo Truckon, de 118 millió ember nézi meg önként és dalolva, ugye? 1 perc, 16 másodperc, ugye? Nem is angol spárgába kezd, ha valakit érdekel, keresse rá, nézze meg. Nagyon, nagyon impozáns reklám. Látszik is, hogy nem igaz. Tehát olyan, hogy ez az ember egy darabig áll, aztán szépen ilyen lazán és stabilan angol spárgába utazik a 2 Truckon, az azért úgy nem annyira igaz, ez majd érdekes lehet a reklámok szabályozásánál amúgy, de hát ezt is 118 millió ember megnézte. Na és akkor, ugye a másik kérdés. Üzleti kommunikáció, reklám régen és ma. Mindig, amikor ma vagyunk, akkor azt gondoljuk, hogy régen sokkal jobb volt, tisztességesebb, nyugodtabb, nem volt túlfogyasztás, már ha ez egyáltalán létezik. Majd meghallgatják a kollégáktól, hogyha ide jönnek, hogy ez létezik-e vagy nem létezik, de régen rendesek voltunk, ugye? Volt a római piactér, falra fölírtam egyszer, hogy az van, annyi amennyi, kérem szépen, amíg át nem festem. Nem annyira dinamikus, nem annyira gyors. Középkor, C-tábla, ez volt kérem szépen a reklám. Most nyilván fejlődött a reklám, ezek már 50-es évekbeli reklámok, azért is hoztam direkt ezt, mert a régi reklám jó, a mai reklám nem jó dilemmában, azért csak úgy szeretném jelezni, hogy ilyen alkoholreklám ma már biztos, hogy nem lehet. Mert az alkoholt nem hozhatom sem az egészséges életmóddal, se a sportolással kapcsolatban. Az alkoholtermék kiemelt termék, egészségügyi hatása miatt külön jogi korlátozások vannak rá. Tehát ez már például ma jogellenes reklám lenne. Másik, kérem szépen. Ugye haladunk, már nem rajzolva, hanem akkor fotózva. Ez a másik, ami nem lehetne ma, akármilyen jóképű, akármennyire tényleg cigizik az emberünk. Szinte teljes mértékben, Európában a legtöbb helyen elképzelni se lehet ez. Tehén, túró, az is van rajta. Tehén van rajta, meg túró. Nem nagyon gondolja ezt túl, ugye, ezt a dolgot? Televíziós reklámozás. Bemegyek, kijövök. De milyen jól kijövök, ha bemegyek. Ez ott a szlogen. Kérem szépen, az én korosztályom tudja még a dallamát is. Nem mutatom önöket ezzel, el tudnám énekelni, de ezt mindenki tudta. Grafikát, meg a izét tetszik látni, nagyon híres kampány volt. A Skála Kópénak nevezték ezt az apróságot. Volt ilyen. Hát azért ez messze van attól, ami most van, nem? Tehát nincsen ilyen műsorfolyam, hogy akkor elkezdődik a izétől, azt az esti mese után jön a híradó és a többi, hanem nem a tévében nézzük a reklámot, hanem ahol akarjuk. Többnyire egyébként a mobiltelefonunkon. Mindenki reklámoz. Azt se tudom megmondani, hogy például ez egy BMW Mercedes összehasonlító reklám, de mint tetszenek látni, ez a #Redin akármi, nem feltétlenül maga a gyártó, nem feltétlenül maga a márka, hanem például egy forgalmazó cég. De mindenki reklámozik, kérem szépen. Na, ezt ki ismeri föl? Tessenek föltenni a kezüket? Fordítsak. Ki nem ismeri föl, hogy kik vannak ezen a képen? Kérem szépen, európai rockzene egyik legnagyobb sikertörténet az utóbbi időben, ugye ez a Måneskin zenekar. Tessék már megmondani, ez a Måneskin zenekarnak a reklámja, vagy valami egész másé? Amazon Music, ugye a közzétevő, az Amazon Musicot is reklámozza ezt, és nyilvánvalóan Damianokat is, nem? Tehát mindenki meg van őrülve. Értük? Többnyire akármilyen hosszú ennek az embernek a haja, és bármilyen színű, a nők nagy része azonnal fölismeri, lehet, hogy már hátulról is, már feltéve, hogyha női ruha van, ugye, rajta. Gyönyörű férfi, remek tehetséges fiatalok, őket is reklámozza meg ez. Még egy kis megjegyzésem. Ugye azért, ha ennyire nem lenne jó a reklám, akkor ez nem lenne biznisz. Világméretű, kiméretben ez egy 865 milliárd dolláros biznisz. Ennyi reklámköltés van évente. Ennyit költenek reklámra évente. Ez 865 milliárd USA dollár,
Ez körülbelül az Európai Uniós teljes éves költségvetésnek az 5-szöröse. Konkrétan a 2022-es európai költségvetésnek a 5,5-szerese nagyjából. Szóval azért ez biznisz, ebben van valami okosság. De ha megnézzük a magyar adatokat, ugye gazdaságtudományoknál vagyunk, statisztika nélkül jogi tanítás sincs, ugye ez egy 316 milliárdos biznisz Magyarországon is. És mindjárt tetszenek látni, hogy nagy részt az online médiaköltés megy. Lehet látni azt, hogy a médiaköltések 34%-a ráadásul a globális tech cégeknél landol, csak a többi az, ami a magyar médiavállalkozásokhoz jut. Ugye ez a médiatorta azt mutatja nekünk, mennyit költenek reklámra évente, és hogy az hogy oszlik meg a médiák között. És nagyon gyorsan szaladjunk azon végig, hogy a reklámmal a fő baj tehát az, hogy manipulál, és hazudik nekem. Mi erre a megoldás? Hát a megoldás sokak szerint az, hogy a reklámot nagyon szigorúan szabályozni kell. Na most ezt nézzük meg, hogy ez szigorú vagy nem, amit a jog csinál a reklámmal, és hogy igazságos a reklámmal szemben az összes többi tartalommal, ahol messze nincsenek ilyen szigorú szabályok. Nem vagyok egy nagy reklámfan, de azért a tények, maradjunk a tényeknél. Minden, ami azt mondja a jogi szabályozás, minden, ami torzítja a fogyasztói döntéshozatalt, az jogellenes és súlyos bírságokat kapsz érte. Felsőfokú jelző használata, kérem szépen. Ez a kis csatlakoz Európa legnagyobb 4G partnerhálózatához, ez a Vodafone-nak 1,1 milliárdjába fájt. Mert nem tudta igazolni azt, nem feltétlenül hazudott ebbe, csak nem tudta igazolni, hogy ő Európa legnagyobb hálózata. Meg de nem is volt jó a megoldás, mert olyanban nem kell felsőfokú jelzőt használni, és az a jogi szabályozásnál nagyon erősen kijön, nem feltétlenül fogok tudni igazolni. Nem érdekli a jogot, hogy az igaz, amit mondok. De hogyha nem tudom igazolni, még ha igaz, akkor is meg fognak engem büntetni. Az, hogy én vagyok-e itt a legmagasabb, azt meg tudjuk állapítani. Sőt, mondom, hogy biztos, hogy nem. Akárhol vagyok, soha nem én vagyok a legmagasabb. De hogy én vagyok-e a legszebb, ahogy a Normos tanár úr mondta, azt már nem fogjuk tudni igazolni. Az lehet, hogy a tőzsdei modellezésre jó, de a reklámállításra biztos, hogy nem jó, mert vannak olyan kifejezések, amiket sose fogok tudni igazolni, hát azt kerüljem a reklámba. Gyógyhatás alaptalan állítása, varázsszerek, gyógyszerek, vajákos cuccok, kifejezetten nagyon erősen reagál rá a jog. 117 millióba fájt ez a Varga gombának, meg még egy jó kis erős adok-kapokba, a sajtókommunikációban, mindenben. Kérem szépen, ami nem hatásosan gyógyít, arra nem lehet azt állítani, meg nem lehet olyat sugallani sem, mint hogyha ez gyógyítana. Hiába mondja el a fogyasztó, az a reklámozónak lesz betudva az állítás, és hogyha ez nem igaz, akkor az súlyos. Elhallgatás. Ugye azt mondjuk, hogy a reklám hazudik. Hát kérem szépen, a jogi szabályozás nem csak akkor csap le a reklámra, hogyha direktbe hazudik, és azt mondja, hogy ez nem igaz, hanem akkor is, hogyha elhallgat valamit. Például az a Diginet 1000, az mindössze az a reklám csak azt hallgatta el, hogy ahhoz, hogy olyan erős legyen a letöltés, ahhoz mindenféle technikai specifikációk kellenek. Kérem szépen, egy laza 190 millióba fájt neki. Jogellenes felárazás. Médiamarkt néhány tévé fölé írta egy pár napra, hogy mennyi lenne, hogyha annyi lenne, de nem annyi, és ahhoz képest ennyi az akció. Kérem szépen, csak azért kapott csak 24 millió bírságot, mert kötelezettségvállalás keretében a fogyasztóknak visszajuttatott egy csomó pénzt, akiket ezzel megtévesztett. És hát végül ugye a Facebook döntés. A szolgáltatás nem ingyenes. A Facebook azt állította, hogy ingyenes, a GVH meg azt mondta, hogy kérem szépen, ez nem ingyenes, mert a fogyasztók az adatokkal fizetnek a szolgáltatásért. Tehát ilyet, hogy ez egy ingyenes szolgáltatás, nem állíthat. Akkor sem, hogyha nem fizetünk érte. Mert valójában van ellenérték, csak éppen nem pénz, hanem a lehető legértékesebb dolog a világon ma, az adat. Kérem szépen. Mi akkor a megoldás? Hogyan lehet reklámozni, ha akarunk? Hogyan nem szabad reklámozni, hogyha nem... hol van ez a taposó aknasor. Majd, ha eljöttek ide, akkor folytatom a mesét, és megtudhatják nálunk. Köszönöm szépen a figyelmüket.